Üdvözlök mindenkit akkor a Vasarnák Közhasznú Egyesület mai rendezvényén, melynek témája Gróf Tisza István miniszterelnök. Nyilvánvalóan ez a kérdéskör és az a történelmi időszak, ami ezt a fajta nemes és tényleg azt a miniszterelnököt determinálja, annak a működését, aki felismerte ideje korán, hogy milyen veszélyek leselkednek az országra. Nyilvánvalóan ez egy tágabb történelmi időszak, a Trianonhoz kapcsolódó kérdéskör is, amelyet úgy tudom, hogy az országban talán legjobban és legmélyebb hatóan Raffai professzor úr kutatott. Volt már nekünk előadó Raffai úr, és remélem, hogy nem is utoljára lesz. Úgyhogy az előadása után egy 10 percben remélem, hogy tudunk kérdésekre válaszokat is adni, és még ha akkor is megjön valakinek a kedve, vásárolhat és dedikálhat példányokat. Úgyhogy egyet kérek még a mobiltelefonokat kapcsoljuk már ki, mert az mindig beszél, hogy nem kapcsolni. Úgyhogy köszönöm, és hát akkor kezdjük. Betetszene csukni az ajtót? Köszönöm szépen. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Úgy tervezem, hogy körülbelül 1,4 órát beszélnek Tisza István grófról. Lehet, hogy ez 1 óra 20 perc lesz, mert én több mint 70 fél évet tanítottam egyetemeken, és ott az évfolyamledes 90 perc. Tehát muszáj, hogy elvileg, hogy 90 percet egyfolytában beszéljek, de majd meg visszafogom magamat. Tehát úgy tervezem, hogy 1 óra 15, 1 óra 20 percben összefoglaló. Itt van a régi, egyik pár éves trianoni szemlet címlapján Tisza István gróf. Ez egy magas, vékony, jóvágású férfi volt, szemüveges, nem látszik messziről, 6,5 dioptriás szemüvege volt. Ezért aztán sose pisztolypárbajt hívott, nagy párbajozó volt egyébként, tehát ugye az akkori nemesi világban, sőt a polgári világban is párbajoztak az emberek, hanem mindig kartpárbajt hívott, például ma még aztán beszélek róla, nem felejtem meg, Károly Mihály gróf, akivel ők politikai ellenfelek voltak, és Károly aztán személyes ellenséget csinált önmagából, és amikor kihívta párbajra Tisza, Károly grófot, akkor kartpárbaj volt, és ezt méltányolták, nem követelte tőle senki, hogy pisztolypárbaj, mert tudtam, hogy 6,5 dioptriás, de a világháború előtt akkor már 10 körül dioptriás vastag, mint a szódás szemüvege volt, és kartpárbajban 19-szer megvágta Károlyt, és ő meg egy vágást kap. Na, de csak a képe kapcsán mondom ezt, gróf Tisza István. Röviden az életéről szeretnék beszélni, de ugye ő 1861-ben született, és 1918. október 31-én Károly Mihály gróf kormányának a megalakulása napján délután 4:30 között ölték meg Tiszát. Délelőtt alakult meg a Károlyi kormány, komoly összefüggések vannak, majd mindjárt elmondom. Tehát pont abban az időszakban élt a Trianont megelőző 50 akárhány, nem érte meg a 60 évet. 61, az 57 éves volt, amikor meggyilkolták. Horthyék aztán majd nagy pert csináltak, és kiderült, hogy szabadkőmesek meg zsidók voltak, akik megölték. Talán egy keresztény is volt közöttük, majd később elmesélem, most nem akarok elébe állni a történetnek. 57 évet élt, politikus volt. Ugye ma én például, ahogy nézem a politikusainkat, őszintén szóval nem annyira kedvelem őket, van egy-kettő, mindegyik, majdnem azt mondom mindegyik oldalon, de hogy mindegyik életkorban, tehát vannak fiatalok is, vannak középkorok, és még egy-két hasonló én korosztályú öreg is van közöttük, akik nagy emberek, de a mostani politikusok zöme az olyan, mint az első világháború előtti politikusok. Ilyen nem megélhetési politikusok voltak, mert az első világháború előtt a parlamentben általában jómódú emberek kerültek, a felsőházba az arisztokrácia, úgy mondták, hogy főrendi ház,
Az alsóházba pedig, aminek az volt a hivatalos neve, hogy képviselőház, oda pedig egy pár arisztokrata is ott volt, Aponyi Albert, Károly Mihály, Tisza István is, miután már grófi címet megkapta, akkor jogilag arisztokrata lett, egyébként ilyen középnemes volt. Ilyen, hát nem vécszilvapás, mert ami 22 000 katasztrális holdjuk volt Bihar megyében. Nagyon sok jogász, pár tanár, de jómódú emberek voltak, politikusok. Tisza kiemelkedik közülük. Én úgy látom, hogy a 20. századi nagy politikusok, már 1889-ben, majd mindjárt részletezem, lett először az alsóháznak a tagja, mert hogy az édesapja az Tisza Kálmán volt, nem gróf, hanem sima Tisza Kálmán, aki 1875-től 1890-ig 15 éven keresztül egyfolytában miniszterelnök volt, de már nagyon unta és egy mondva csinált ügy kapcsán lemondott, mindmáig ő a leghosszabb időt betöltött magyar miniszterelnök. Bethlen István majd 921 és 31 között 10 év és 3,5 hónapig lesz miniszterelnök. Hát nem tudom, ki lesz majd a dobogós harmadik helyzet, már meglátjuk. No, tehát pont abban az időszakban él Tisza gróf, Tisza István, amikor a Trianonra készülődik a világ. Amikor bizonyos nagyhatalmak fővárosaiban, konkrétan Párizsban és Szentpéterváron, valamint Prágában, Bukarestben és Belgrádban, 3 szomszédos nép fővárosában, ugye a cseheknek nem volt külön államuk, a Román Királyság 1881-től és a Szerb Királyság szintén 81-től létezik, tehát 3 nép 2 ország fővárosában szemet vetnek Magyarországra. És amikor Tisza István elkezdi a pályáját, mint az alsóháznak, tehát a képviselőháznak a tagja, országgyűlési képviselő lesz, akkor 28 éves, mert 61-től 89-ig, ugye, akkor már nyomai érzékelhetők annak, hogy Magyarország ellen valamit forralnak. Tehát mi következik ebből? Az, hogy Tisza István gróf élete azzal telik, hogy próbálja menteni Magyarországot, próbálja menteni azt, ami menthető. És mivel irtózatosan tehetséges ember, nem hasonlítható tulajdonképpen semmibe se. Tehát se a magánélet, se a politikai nézetrendszerében nem hasonlítható például Károly Mihályra, de Aponyitól is különbözik, Aponyi gróftól. 2-szer lesz miniszterelnök, majd mindjárt elmesélem, hogy mikor, és megpróbálja az országot megmenteni. Körülbelül ez a lényege az ő életének, az ő tevékenységének, és pont amikor a szabadkönyves kormányt kinevezi a király által megbízott József főherceg, homo regius király ember, tehát a király távol van, ugye elköltözik egy Eckartson nevű kis faluba vagy városba, és a József főhercegre bízza, és amikor a József főherceg 18. október 31-én megbízza Károlyi grófot, aki megalakítja 3 napon belül a szabadkönyvesekből kormánytagoknak több mint a fele szabadkönyves kormányát, ezért mondom, hogy Magyarország első szabadkönyves kormánya, ha nem is az utolsó, akkor meg is öli Tiszát. Tehát ő már az ország szétdarabolásáról ugyan tudja, hallja a bukaresti híreket, majd elmondom később, de nem éri meg, de facto ténylegesen nem éri meg, hogy az országot szétdarabolják. Most röviden elmondom az életét, csináltam egy kis vázlatot, bár már fejemben van úgyis a dolog. Tehát 1861-ben születik, és az édesapja Tisza Kálmán Geszta birtokközpontjú Bihar megyében, most a román-magyar határ magyar oldalán van. Tehát a következő falu az már ugye román megszállás alatt van, már bocsánat, nem akarok senkit sérteni, én így tartom, hogy román megszállás alatt van. És Tisza, tehát ő, a papa, 1875-ben lesz miniszterelnök. Gondoljunk bele, hogy a Tisza István, a kisfiú, 14 éves gyerek. Már olyan nagyobb bacska, kis nagyfiú, amikor az édesapa miniszterelnök lesz. És a papával már beszélni, már onnan testőrség veszi körül, mert egy nagyhatalom miniszterelnökéről van szó, és attól kezdve Tisza István gróf úgy nevelkedik, hogy amikor a kormányt meghívja a lakásukba az édesapja, akkor ő, mint kisgyerek, csókolom, kezi csókolom, ott van az összes vezető ember.
a Wekerle Sándortól kezdve a Széll Kálmánig. Könnyen lehet, hogy a Deák Ferencet is még ismerte. Azt hiszem, hogy talán írja valahol, hogy talán egyszer vagy kétszer még a Deák Ferenccel is, és az Ötvös József báróval is találkozott, ugye 70-es évek közepén halnak meg mind a ketten. Tehát 1861-ben születik, és hát ugye akkor az volt a divat a jobbmódú embereknél, hát nekik mondom 22 000 holdjuk volt, ménesünk, óriási nagy mindenféle gépesített mind a gazdaság, stb. Tehát jómódú család voltak, ha nem voltak arisztokraták, hogy a Tisza Istvánt fiatal korában elküldték különböző helyekre tanulni, Magyar Egyetemen is tanult, de zömmel több egyetemre is járt Németországba. Ugye akkor Németország, a Német Császárság 1879-től kezdve és az osztrák-magyar monarchia katonai szövetségesek, politikai és katonai szövetségesek voltak. Tehát, hogy ha most magunk elé képzeljük Európát, akkor nem ez a kis sok kicsi országból álló Európa volt, hanem Európa közepén két nagy hatalom volt. A Német Császárság, ez 575 000 négyzetkilométer, és az osztrák-magyar monarchia 676 000. Tehát Ausztria, Magyarország és a kapcsolt részek, Galícia, Bukovina, stb. Tirol, Vorarlberg, Horvát Királyság, ugye Magyarország társországa, ez nagyobb volt, mint Németország, és a cári Oroszország után az osztrák-magyar monarchia, vagy osztrák-magyar birodalom, két hivatalos neve volt az országnak, én a birodalom szót fogom használni. Az osztrák-magyar birodalom Európa második legnagyobb országa volt, óriási hadsereggel, bányászati, agrár, mindenféle termeléssel, tehát gazdaságilag és katonailag is nagyhatalom. És ennek a nagyhatalomnak mindig volt egy osztrák, meg egy magyar miniszterelnöke, és ez a magyar miniszterelnök volt a Tisza István papája. Tehát ő igaz, hogy Németországban, amikor egyetemista, akkor német politikusokat is megismer, a Bismarck gróf, majd később hercegi címet kap a császártól, Bismarcktól kezdve végig az összes németet, úgyhogy amikor ő elvégzi az egyetemet, 21-22 éves csak, hazajön, és gyakorlatilag mindenkit ismer. És úgy alakul a sorsa, hogy ő közgazdász lesz. Ez nagyon ritka dolog, mert a grófok azok nem szoktak közgazdászok lenni. Most, ha olvassák az internetet vagy a híreket, van ez a Nyugat-Európában, talán Magyarországon is majd begyűrűzik, nem tudom, ez a JAS Gripen, svéd repülőgép, korrupciós botrány. Hát az most ugye eszembe jut a neve, úgy írta az egyik baloldali hírportál, hogy magyar gyökerekkel rendelkező, hát persze az arisztokraták összeházasodtak Európában, egy gróf csinálja, de más a kereskedő gróf, meg más a közgazdász. Tisza István fiatal éveiben bankvezér volt, bankigazgató. Most nem jut eszembe melyik bank, meg egy ilyen kisebb banknak. Tetszett tudni, hogy 1913-ban Magyarországon 4000 pénzintézet volt, abból 5 nagy bank volt, a többi az közepes és kicsi. Az 5 nagy bank az kizárólag zsidó családok tulajdonában volt. Most nem mondom a családneveket, mert nem erről szól az előadásom. Tisza ott megismerte, ami a miniszterelnöksége szempontjából nagyon fontos, mert nagyon fontos az, szerintem is, meg mások szerint is, hogyha egy miniszterelnök ért a gazdasághoz, ért a pénzügyekhez. Ez sokat számít. Tehát annak idején én személyesen jól ismertem Antal Józsefet, emlékeznek rá, volt az Antal kormány, Isten nyugosztalja, és ő például abszolút nem értett a gazdasághoz. Nem értett a gazdasághoz. Ezért hívta meg a Rabár Ferencet, Kádár Bélát, nem tudom mennyire emlékeznek ezekre a nevekre. Ezek ilyen szocializmus alatt kupálódott bankár urak voltak, és tényleg értettek hozzá, de nem Antal mondta meg. Most amikor Tisza István miniszterelnök lesz először 903-ban, akkor azzal kezdi, hogy na nézzük akkor, hogy áll az ország gazdaságilag. Mert tanult ember volt, mert közgazdász végzett, közgazdász volt, és a legjobb német és magyar egyetemeken tanult közgazdászatot. Na de még nem tartunk ott, hogy miniszterelnök legyen. Akkor úgy döntött a családi tanács, amikor hazajött Németországból, valamikor a 80-as években, hogy 80-as évek közepén, hogy
az egy dolog, hogy bank vezér, de lépjen politikai pályára. Volt egy testvére, ifjabb Tisza Kálmán, ketten voltak fiútestvérek, aki nem semmiképp se akar politikus lenni, és Tiszának meg volt hozzá kedve, hogy politikus legyen. Na most a család, az édesapa, az alapvetően liberális fölfogású, de olyan liberális volt, akinek magyar volt a szíve. Ez most már egy kicsit viccesen hangzik, mert ha most a liberálist mondjuk, nekem valaki azt mondja, hogy liberális politikus, akkor nekem a Fodor Gábor, meg a Pető Iván, meg a Magyar Bálint, meg a hasonló kategória. Ezek a különleges emberek, ezek a szürke állomány tulajdonosok, ahogy ők mondják magukról legalábbis, jutnak eszembe, akkor még ez más volt, a liberalizmus mást jelentett. Tehát ő, most összekezem az eddigieket, egy jól képzett közgazdász, többféle, mindenféle nyelv, tehát angol, francia, német nyelven abszolút anyanyelvi szinten beszélt, arisztokrata családok, ez a lányokra, fiúkra egyaránt vonatkozott. Sok nyelvet beszélő, jól képzett, a politikában nagyon sokat tanult, de nem politológia szakon, mint most Budapesten, politológia szakon, meg kell őrülni tőle, a politológia szaktól, ez a legblöffösebb úgynevezett egyetemi stúdium, de most nem akarom ezt mondani, nem akarok erről beszélni, hanem otthon a családba. Csöngetek az ajtón, kiszaladt ajtót nyitni, és ott állt a pénzügyminiszter. Csókolok, tessék befáradni. Tehát a hús-vér kapcsolatokban mindenkit ismert a magyar politikában. Úgyhogy amikor 1889-ben, tehát 28 évesen megint sikerült kivonnom, 28 évesen országgyűlési képviselő lesz, ugye mehetett volna, bocsánat, akkor még nem mehetett a felsőházba, akkor nem volt gróf, hanem az alsóháznak, tehát a képviselőháznak, ez volt a neve, képviselőház, az országgyűlés alsóháza, akkor mindenki várta, hogy a Tisza István úr, képviselő úrnak mi lesz az első felszólalása. Közben azonban történt valami, hogy lett ő gróf. Ez közismert dolog, de azért elmondom. Tetszenek tudni, hogy 1879-ben Szegeden volt a nagy árvíz. Hát ugye én 19 évet éltem Szegeden, mert tömérdek minden hallottam, olvastam akkor ott erről, és a király, miután elvitte a házaknak a több mint 90%-át, ugye vályokházaknak a víz, a király megbízta a 75-től miniszterelnök a Tisza Kálmán, a miniszterelnök testvérbátyját megbízta, tessék? Tisza Lajos, csak... Ja, de a Tisza Lajos, persze, köszönöm, igen, ott áll a szobra Szeged főterén, nagyon szép szobor. Szembe Klebezberggel. A Klebezberg szobor az már 90 után került oda, mert a kommunista időben nem lehetett Klebezbergről még beszélni se. Na mindegy. Tisza Lajos urat, hogy várja el a kormánybiztosi pozíciót, és azt a feladatot kapta, hogy építesse újra Szegedet. Szóval Tisza Lajos, ez egy nagyon okos ember lehetett, mert megnézette, hogy volt egy francia, ugye Párizsban, remélem, hogy minden szabad idejüket Párizsba töltik, én már vagy 11-2 éve nem voltam, az egy nagyon sajátos, furcsa város, vannak a Nagykörút, Kiskörút és a sugárutak, minden elképzelhető irányba. Na ezt másoltatta le. Ugye Párizst egy Haussmann, a franciák úgy mondják, hogy Osman nevű francia báró Osman, Haussmann, gondolom zsidó lehetett, nem tudom pontosan, mindegy. És ezt a mintát átvitték Szegedre. Tehát amikor az ember bemegy a Szeged belvárosába, és odaér a Lenin körúthoz, amit most hogy is mondanak a klerikális reakciósok, Szent János körút, vagy hogy nevezik, szóval az én fiatalkoromban még Lenin körút volt, meg ilyesmi. Teljesen ugyanaz. Egy kicsi Párizs a magyar Alföld kellős közepén ott fölépült. Tehát ugye volt pénz a birodalomban, a magyar kormánynak elég jó folyt az adója, már ment a Magyarországon az ipari fejlődés, és ez olyan nagy sikerű volt, hogy a király grófi címet adományozott Tisza Lajosnak. A Tisza Kálmánnak is adományozott volna, ahogy olvasom meg memoárba, ő azonban azt mondta, hogy közte, jó vagyok én így, stb. Miniszterelnök. Én nem fogadta. És amikor, na most a Tisza Lajosnak nem volt se kutyája, macskája volt, tehát se feleség, se gyerek, se unoka, senki nem volt, egyedülálló ember volt, és amikor a Pista gyereket megválasztották országgyűlési képviselőnek 89-ben, akkor a
Lajos gróf elballagott ő felségéhez, a királyhoz, és engedélyt kért rá, hogy engedélyt kért rá, hogy a grófi címét Tisza Istvánnak, a fiatal 28 éves legénygyereknek, tudják, alig töltötte be a nagykorúságot, 24 év volt a nagykorúság. Majd a Rákosi elvtársék viszik le 18-ra. Nem biztos, hogy helyes dolog volt. Na mindegy. És a király engedélyével a grófi címet kapta. A családban azt mondták, hogy jó lesz az neked, édes fiam, ha gróf leszel, mert ez a grófsággal azért többet el lehet érni Magyarországon. Hát bizony ez így volt. Ez egy olyan világ volt, a politikai hatalom csúcsán a grófok voltak. De a magyar arisztokráciáról tudni kell, hogy nagyon komoly embereket adott a magyarságnak. Gondoljanak csak Széchenyi Istvánra, Széchenyi grófra. A Széchenyi gróf az az én politikai értelemben vett példaképpen, mert a politikai reform konzervativizmus híve. Tudják, én azt szoktam magamról mondani, ez csak egy mondatot hadd mondjak magamról, hogy én nem jobboldali vagyok, én konzervatív vagyok. A baloldaliság, jobboldaliság, ez politikai kategória, a liberalizmus, a konzervativizmus és a szocializmus, ugye a baloldali két unokatestvér, a liberalizmus és a szocializmus, és a konzervativizmus, ez pedig eszmetörténeti, ideológiai megközelítés. No, Széchenyi István, Tisza István gróf és Aponyi Albert is egy nagyon-nagyon-nagyon hithű, katolikus, mély, komoly ember volt. Ő egy kicsit olyan furcsa volt politikailag, de most nem akarok Aponyiról beszélni, mert elvenném a saját időmet. No, országgyűlési képviselő lesz az alsóházban, a képviselőházban Tisza István fiatal gróf, és azt várja mindenki, hogy amikor ő bemegy a házba, akkor a büfét kiürülnek. Tudják, hogy a képviselők, hát én csak 5 évig voltam annak idején, de a képviselők azok mindig a büfébe vannak. Parlamentben én nem képviselő, én büfét szeretnék lenni, de ezt csak viccesen mondom. És amikor ment be az ifjú gróf a terembe, az ülésterembe, a helyére, akkor mindig tódultak utána, egy memoárban olvastam, tódultak utána az emberek, hogy jaj, mikor fog felszólalni. Mert kíváncsi voltak arra, hogy a Tisza Lajos unokaöccse, a Tisza Kálmán, a miniszterelnök, a nagy szakállas, őszhajú szakállas öreg ott ült mindig, mert sokat szeretett a parlamentben lenni, nem minden miniszterelnök szeret a parlamentben lenni, hosszú. És 89-ben elmondta az első beszédét. És egy nagyon érdekes beszédet mondott, ugyanis minden évben volt a parlamentben vita a költségvetésről. Minden évben volt a parlamentben vita a védelőtörvényről. A honvédelmi törvényt akkor úgy nevezték, hogy védelőtörvény. Na, a védelőtörvényhez szólalt hozzá. Azt gondolták, hogy mivel közgazdász az a fiatal gyerek, majd ő hozzászól valami pénzügyi dologhoz, nem szólt hozzá, hanem hozzászólt a védelőtörvényhez. Most nem akarom felolvasni, ki se jelöltem, igen, mindegy. És azt mondta, ez volt a lényege, hogy csak egy mondat és lépek tovább, hogy tisztelt ház, lehet, hogy önök nem akarnak, az ellenzék felé fordulva, lehet, hogy önök nem akarnak, ja, már elfelejtettem mondani, hogy kormánypárti volt, de hát ez természetes, a papája volt a miniszter. Lehet, hogy önök nem akarnak több pénzt adni a hadseregeink fejlesztésére, csak zárójelben mondom, az osztrák-magyar monarchiának 4 külön hadserege volt. A K und K, Kaiserliche und Königliche Armee, császár és királyi hadsereg, ez a közös hadsereg. Magyar Királyi Honvédség 1868-ban alapult, Gróf Andrássy Gyula, na az volt még egy nagy ember, az előbb befelejtettem a nevét javaslatára. Volt az osztrák névfelkelő hadsereg, és volt a horvátoknak valami Damovina, vagy valami ilyesmi neve, még elfelejtem a nevét, egy kis néhány ezredből álló horvát hadsereg, de azt mondta ki a törvény, hogy ha háború van, akkor egy parancsnokság alá kerül az egész. És akkor egy parancsnok és egy vezérkari főnök. Ez lesz majd hogy hívták, hogy ki volt a vezérkari főnök? Még elfelejtem a nevét, egy ilyen kicsi. Nem érdekes. Na, és minden évben több pénzt kért a hadsereg, és több újoncot. Tehát a védelő vita arról szólt, hogy meg kell emelni az újoncok számát, akik behívnak katonának, akkor már levitték a katonai időt 12 évről 3 évre. Tehát 3 év volt a katonai idő. A matrózoknál kicsivel több. No, és nem akarta az ellenzék megszavazni a függetlenségi párt. A pártnak a neve, amelynek a
papája volt az elnöke és a miniszterelnök, és amelyik a Tisza István gróf, fiatal gróf is a tagja volt, azt úgy mondták, hogy ugye az ellenzék volt a függetlenségi, majd később névváltoztatás függetlenségi és 48-as párt. 1895-től volt a katolikus néppárt, még ellenzéki pártként, a mostani KDNP-nek a ideológiai elődje, és a szabadelvű párt. Szabadelvűség az azt jelenti, hogy liberalizmus. Ugye? Csak magyarra fordították, akkor még magyarul mondták így. Szabadelvű vagyok, az azt jelenti, hogy liberális vagy. Szabadelvű párt. És az ellenzék felé azt mondta Tisza, hogy önök nem akarják emelni az újonc létszámot és a hadseregekre fordítandó pénzösszegeket, pedig lehet, hogy akár néhány évtized múlva eljöhet az az idő, amikor, vagy azt mondta, hogy hazánknak, vagy népünknek, amikor hazánknak egy hatalmas önvédelmi háborút kell folytatnia, egy olyan önvédelmi háborút, amit ha elveszítünk, akkor mindent elveszíthetünk. Mondta 914 előtt 25 évvel, ha jól számolom, jól számolom, és Trianon előtt meg 30 akárhány évvel. Ezt sokat idézték a két háború között ezt a beszédét, mert megmondta azt, hogy mi történik. Tehát az azt jelenti, ezt én úgy értékelem, hogy politikailag úgynevezett intuitív képessége volt. Tehát zseniális politikus volt, mintha egy kicsit belelátott volna a jövőbe. Persze ő otthon sok minden olyasmit tudott az édesapjától és az édesapja miniszterelnöki csapatának a tagjaitól, amit a sima mezitlábos országgyűlési képviselők fogalmuk se volt. Én úgy látom, hogy az országgyűlési képviselőknek nagyon sok mindenről fogalmuk sincs. Tehát egy dolog a végrehajtó hatalom, és a parlamentet csak szavazógépezetnek használja a végrehajtó hatalom. Ez egy nagyon érdekes dolog. De most nem akarok ebbe belemenni. No, menjünk tovább. 1903-ban hát ugye az édesapja 1875-től 90-ig miniszterelnök. 90 után volt a Bekele kormány, a különböző kormányok, most nem részletezem, Bánffy, Báró kormánya, Báró-Bánffy Dezső, Szolnok, Doboka megye, Erdély vármegye főispánja volt, nagy tudású ember volt 4 évig, és 1899-től egy szombathelyi vasmegyei embert, Szombathely főterét most Széchenyi térnek mondják, nagyon helytelenül, mondtam én Széchenyi István gróf híve, Horthy időszakban Széll Kálmán tér volt. Én már javasolni fogom ott valakinek, hogy adják vissza a Széll Kálmán nevet. Széll Kálmán. 1899-től 1903-ig Széll Kálmán. Ez egy középnemesi családból származó vasmegyei birtokos ember, aki egy nagyon érdekes házasság révén került közel a politikához, még ezt elmondom is meg tovább Tisza István életének az ismertetésében. Ugyanis tetszett tudni, hogy Vörösmarty Mihály, aki 1800-ban született, és fiatal korában vérbajt kapott. Nem, született egy lány, leánykája. Viszont Vörösmarty meghalt vérbajban, csak úgy, mint Ady Endre és nagyon sokan mások, 1855-ben. És ott maradt ez a kicsi lány. És akkor Deák Ferenc adoptálta, örökbe fogadta a Vörösmarty Mihály lányát. És amikor a Széll Kálmán, aki pénzügyi szakember, közgazdász, pénzügyér volt, elkezdett járni a kormányülésekre, meg egyéb helyekre, akkor megismerkedett a kislánnyal, és innentől kezdve hát az történt, hogy egyszer a Deák Ferenc lányát vette feleségül, aki de jure a Deák Ferenc lánya volt, de facto azonban a Vörösmarty Mihály leánykája volt, és egyből ott találta magát az após kapcsán a politikai elit legmagasabb kategóriájába. És akkor volt mindenféle pénzügyminiszter, meg minden volt a Széll Kálmán, és 1899-ben miniszterelnök lett, de 1903-ban lejárt a 4 éve, és ekkor a király hazahívta a horvát várt, gróf Kun Hédervári Sándor grófot, egy nyugat-dunántúli főúr, aki 1883-től 1920 éven át 1903-ig horvát bán volt. Hazahívta a miniszterelnöknek, de a Kun Hédervári Sándor gróf
ő nem tud kormányt alakítani. Különböző okok miatt, most ebben nem akarok belemenni, mert Tiszáról szól a ráadásul, és ekkor ugye Tisza István 42. évében van, 42 éves meglett férfi, tetszett tudni, hogy akkor 30, illetve 31 év volt az átlag életkor Magyarországon. Tehát akkor már ő az átlag életkor fölött volt, és megbízta a király akkor először miniszterelnöknek. Na most az első miniszterelnöksége idején ő azt mondta, hogy alapvetően két-három fontos célja van. Egyrészt az ország gazdasági rendbetétele, de ezt mondanom sem kell, mert minden miniszterelnök ezzel kezdi. Másrészt pedig a nemzetiség kérdés megoldása. Ez egy nagyon érdekes dolog, mert nem akarok most a számokkal sokat zavarkodni, de tudni kell, hogy Magyarországon, amikor a kiegyezés megkötötték 1867-ben, akkor a durván kerekítve mondom, 12 milliós volt a régi Magyar Királyság, a Magyarországot mondok, én a régi országra gondoljanak. És ennek az összlakosságnak csak 44,4%-a volt magyar. A magyarok kisebbségben voltak. És 1900-ban 10 évenként volt népszámlálás, 1880-ban, 90-ben, 1900-ban és 1910-ben volt az utolsó integer népszámlálás. 1900-ban érte el azt a magyarság, hogy elérte a lakosságon belül a magyarság az 50%-ot, 50,5%-ot. Tehát rendkívül fontos volt, hogy a nemzetiség kérdést valahogy meg kell oldani. És ő erre kidolgozott egy koncepciót, de hát az történt, hogy 1905-ben olyan erős volt a parlamenti obstrukció, hogy Tisza végül is lemondott. Tisza végül is 905 novemberében, ha jól emlékszem, lemondott. Tehát ekkor csak mintegy másfél évig miniszterelnök. Na most hát másfél évig miniszterelnöknek lenni, ezt tulajdonképpen nevezhetjük egy kicsi kudarcnak is. Kicsi kudarcnak is. Úgyhogy olyannyira visszavonult, hogy 1905-től 1910-ig nem is volt országgyűlési képviselő. Nem is volt országgyűlési képviselő, de akkora volt a bukás, hogy ez a bizonyos kormánypárt, amelyik 1875-től vezette az országot, egyfolytában 20-28 éven keresztül, megszűnt. Tisza István feloszlatta, mert a 905. évi országgyűlési választásokon vereséget szenvedett a szabadelvű párt. Úgyhogy úgy nézett ki 1905-ben, hogy Tisza kiesik a politikából. De mégse, ugyanis ő, mint gróf, tagja lett a felsőháznak. 1905 és 10 között felsőházi tag, és majd csak 1910 nyarától, 1910 júniusban lesznek majd országgyűlési választások, akkor lesz ismét országgyűlési képviselő, ismét alsóházi tag. De még most ott nem tartunk. Illetve, mennyi az idő? Van idő. Még van, hát még csak az életrajzát mondom, hát még a lényeges kérdések hátra vannak, már mindjárt tetszenek látni. Gyakorlatilag úgy látszott 1905-ben, hogy ő kiesik a politikából. Na most, ami kiejtette őt a politikából, az a nagyon durva ellenzéki kormánypárti küzdelem volt. Hát most ugye 2013-at írunk, és most már benne vagyunk nyakig a kampányba. De a durva dolgok még csak most jönnek. És most, ahogy én látom, Magyarországon ilyen lejárató kampány lesz. Tehát ugye már megjelennek a két kormánypárti miniszterállamtitkárról a plakátok, és ez azt jelenti, hogy róluk mindent összeszednek a születésüktől kezdve. Valószínűleg már az anyjukat megölték születésükkor, ezt fogják kihozni a végén, de minden most ebben nem akarok belemenni. A lényeg az, hogy akkor is elég durva viták voltak a magyar parlamentben, még akkor is, hogyha grófok, meg bankárok, meg komoly emberek voltak a képviselők, és a függetlenségi párt összeomlott. Na mindegy. A lényeg az, hogy a felsőházba ő nem nagyon járogatott be, egyszer-kétszer bement, beszédeket mondott, de ez nem annyira lényeges, ami 1910-től jön az ő nagy korszaka, Tisza István gróf korszaka, ugyanis 1905
5 és 6-ban, körülbelül hát nem egészen egy évig az úgynevezett darabont kormány volt Magyarországon hatalma. Na ez egy nagyon érdekes dolog. Itt kezdődik Magyarország mélyrepülése. A mélyrepülésnek egy komoly szakasza. Miről van szó? A 905-ös választásokon győz az ellenzék, ez a bizonyos függetlenségi párt, meg a katolikus néppárt. Meg van még egy polgári párt, annak 1 vagy 2 képviselője van, egy Vázsonyi, elneve Weissfeld, Vilmos, most nem részletezem. 2 nagyobb párt, meg 2 kisebb párt. Az ellenzék győz. És úgy néz ki, hogy a függetlenség és 48-as pártot kell a király kinevezze, hogy ez a párt adja a miniszterelnököt, meg a minisztereket. A Ferenc József azonban ezt nem akarja. Ezt nem akarja, mert a függetlenségi pártnak akkor az volt az álláspontja, hogy a dualizmust azt úgy kell, vagy meg kell szüntetni, vagy úgy kell átalakítani, hogy a magyar fél legyen a domináló az osztrák-magyar monarchiában. Ez egy nagyon érdekes gondolat, egyet is értenék vele, de a lényeg az, hogy a király nem volt hajlandó se Aponyi Albertet, se Ifjabb Andrássy Gyula grófot, se senkit kinevezni miniszterelnöknek, hanem volt a királynak egy osztrák császári testőrsége, meg volt Magyarországon a Darabont testőrsége. És a Darabont testőrség parancsnoka egy régi magyar királyi több kormányban honvédelmi miniszter volt, akkor már idősebb ember, úgy hívták, hogy Báró Fejérvári Géza. Pontos hívével is Y. Báró Fejérvári Géza, és ezt magához hívatta a király, és mondta neki, hogy tábornok úr, holnaptól ön a magyar miniszterelnökön. Na, nem részletezem, megalakul a Darabont kormány. És a miniszterek egy jó részét a trónörökös, hát ugye 14. június 28-ig még él a Ferenc Ferdinánd, a trónörökös. És a trónörökös behozza azokat a magyar politikusokat, például belügyminiszternek egy Kristóf József nevű embert, és most nem akarok más neveket mondani, amelyek mereven a Tisza István féle dualizmusra igent mondó, tehát a kiegyezésre igent mondó Tisza István ellen és a hívei ellen vannak. Nagyon érdekes módon úgy, hogy a Kristófiék is, meg a fejérvári tábornok is, mint miniszterelnök, a dualizmust akarják, de úgy, hogy például meghirdetik az általános titkos választójogot. Általános titkos választójog. Ez ellen Tisza István, mikor ezt megtudja, elhatározza, hogy ott hagyja a felsőházat, és azonnal szervezkedni kezd 1989-ben. Mi ez az általános titkos választójog? Ugye milyen demokratikus dolog? Minden ember, aki megszületik, kap egy darab szavazatot. 4 évente ő mondja meg, a tömeg, hogy ki legyen az Orbán Viktor, a miniszterelnök. Hát ugye én, mint konzervatív ember abszolút nem értek egyet, ez egy szabadkönyves balos tálkolmány, ez az általános titkos választójog. Ugyanis most elmondom a történetet, amit minden előadásban mindenhol elmondok. A Teleki téren lakom a 8 kerületben Budapesten. Lent a téren, ott ölik egymást a cigányok. De a szó nem átvitt elvileg ölik egymást, de facto ténylegesen kirabolják, hát a fehér arra megy, mindenféle erőszak van, minden történik. Na most ezek a bűnözők 4 évenként az ő szavazata ugyanannyit ér, mint az enyém. Ez jó van ez így? Szerintem abszolút nem jó. 4 évenként, ha ők lesznek többségben, ők mondják meg, hogy ki legyen a miniszterelnök. Én ezt nem tartom helyesnek. Úgyhogy ez az Andrássy Gyula, aki belügyminiszter lesz a Vekerle Sándor kormányában, Vekerle lesz majd később a miniszterelnök, 906 áprilisától, kitalál egy olyan választójogot, ami dupla cenzusra épül. Dupla cenzusra. Tehát 2 előfeltétele van a cenzus, ugye ezt jelenti, a választójognak. Nem valósul meg, egyedül akar Európában, csak Belgiumban létezik ez, de meggondolandó a dolog. Azt mondja, hogy annak a 24 évet elért, tehát nagykorúsági szintet elért férfinak van választójoga, a női választójog még nem nagyon volt divatban, csak 1-2 helyen volt Európában, talán csak Amerikában volt, mindegy. Hogy annak a 24 éven elért férfinak van választójoga, aki minimális adót fizet. Mert aki adót fizet, annak van munkahelye, az dolgozik, az eltartja a családját, fenntartja az államot, a magyar államot. Teljesen egyetértek vele. De, mondja Andrássy Gyula gróf, belügyminiszter, 907-ben vagy 8-ban, azt mondja, hogy kell még egy másik előfeltétel is, az iskolai végzettség.
és azt mondja, hogy aki elvégzi az általános iskolát, ez az Ötvös Báróféle 6 osztályos elemi népiskola volt, ez volt a hivatalos neve, annak a strigulája a választói papíron ér 1-et. Aki leérettségizik, annak ér 2-t. És aki bármilyen felsőoktatási intézményt végez, főiskola, akadémia, egyetem, akármi, lelkészképző, annak 3-at ér. És ez azt jelenti, hogy az adót fizető, és minél többet ér a szavazaton, minél több iskolát végzett emberek mondják meg, a képzett emberek, hogy ki legyen az országnak a politikai vezetése. Kérem szépen, ha ilyen választójog volna Magyarországon, akkor 2002-ben nem került volna hatalomra az a rablóbanda, aki oda került. Bocsánat, kérlek, nem akarok senkit a világnézetébe, ideológiai pártállásra megsérteni, de teljesen elképzelhetetlen egy ilyen választójog mellett. Na, amikor tehát ott tartottam, most visszatérek, a választójogi kis történetet elfelejtjük, ez nem lépett életbe, mert közben 910-ben megbukott ez a Bekerle, Andrássy Gyula, Aponyi Albert féle kormány. Tehát Tisza István elkezd szervezkedni, és megszervez egy teljesen új pártot, amely pártnak azonban a régi kormánypárt, a szabadelvű pártnak a politikusai lesznek, zömmel a tagjai. Ezt a pártot 909-ben hivatalosan megalakítják, mert 910 júniusában választások lesznek Magyarországon, és elnevezi, azon lesz a neve, hogy Nemzeti Munkapárt. Nemzeti Munkapárt. No, 910-ben a Nemzeti Munkapárt győz a választásokon, és ekkor a király előhozza ismét Kunhédervári Sándor grófot, aki 903-ban nem tudott kormányt alakítani, de nagyon komoly ember volt, előhozza a miniszterelnöknek, ő 2 évig, 910-től 12-ig miniszterelnök, 912-13-ig egy évig egy Lukács László nevű ember, aki pénzügyi szakember, korábban pénzügyminiszter lesz a miniszterelnök, és Tisza István 910-ben csak sima országgyűlési képviselő lesz. Mindenki azt várja, hogy ő lesz a miniszterelnök, de nem ő. Még ketten vannak előtte, Kunhédervári és Lukács miniszterelnökök. Ő 1912. május 22-én az országgyűlés elnöke lesz. És ekkor indul egy óriás nagy botrány sorozat Magyarországon. Nem tudom, ha annyira emlékeznek történelmi ismereteikre, minden a kommunista évtizedekben minden töri tankönyvben benne volt, a 8-osban, meg a 4-es gimistában a vérvörös csütörtök. 1912. május 23 a vérvörös csütörtök, hogy akkor a munkásosztály földlázadt a félfeudális elnyomó kormány ellen. Hát ebből még csak a határozott névelő se igaz ebből a mondatból, ugye? Mert ez úgy volt, hogy az új kormány ellen föllázították a munkások egy részét, akik kimentek az utcára. Ezt a föllázítást, ez Tisza Istvánnak a halálos ellenségei, akik majd Malier puskával agyonlövik őt, nem majd ezt külön elmesélem, hogyan volt, rémtörténet. A szabadkönyvesek, a radikális szabadkönyvesek, Jászi Oszkár, Sándor Pál és Lézinger nevű ember ebbe a kötetembe. Ezeket a könyveket elfelejtettem ajánlani, de mindegy. Jászi Oszkár és a Martinovics Páholy államellenes tevékenysége 912. Ez a könyv pont a vérvörös csütörtökkel zárul, és hát aki esetleg van türelme elolvasni, nehezéknek jobb, mint olvasmának, látja, hogy történt, hogy a radikális szabadkönyves páholy egyikének, egy Martinovics nevű páholynak, ez Budapesten működött, tagja volt az MSZDP, Magyarországi Szociáldemokrata Párt, tehát a SZOSZDEM párt teljes elnökségének egy bizonyos pár embere, Kunfi Zsigmond és Rónai Zoltán, meg más kisebb emberek, és az ő nevük nem érdekes, és elhatározták, hogy azt tűrik, hogy Kunhédervári Sándor gróf, majd Lukács László miniszterelnök, azt tűrik, de amikor Tisza Istvánból valami nagy pozíciós embert csinál a király, akkor azt nem tűrik tovább, és meg volt beszélve a szabadkönyves Martinovics Páholyba, itt írom ebben a kötelemben, nagyon érdekes rémtörténet, hogy akkor egy nagy Budapestet megrengető, a kormány megrengető tüntetést csinálnak. Hát én megjósolom önöknek előre, a mostani budapesti szabadkönyvesek szintén már szerveznek tüntetéseket a mostani kormány ellen. Nagyon érdekes.
Ráadásul a mostani budapesti szabadkemes Páholyt is Martinovich Páholynak nevezik, egy Márton László, gyerekkorában még másképp hívták, egy Márton László az ember áll ezek mögött, de most ez nem ide tartozik. Történelme sok minden ismétlő. No, a lényeg az, hogy amikor mennek a hírek, hogy Tiszát a képviselőház elnökévé akarják, akkor elhatározzák, hogy egy nagy tüntetés lesz, és akkor május 22-én bejelentik, hogy a képviselőház megválasztotta Tisza István grófot házelnöknek, másnap reggel indul a nagy tüntetés sorozat. És akkor persze kivezényli a belügyminiszter, ki is volt akkor a belügyminiszter, Sándor János, egy székely öreg úr, kivezényli a csendőrséget, a városi rendőrséget. Tudják, úgy volt, hogy a városokban volt rendőrség, a vidéki helyeken, községben a csendőrség. Zseniális dolog, most is ezt kellene csinálni. Óriási dolog lenne. De most nem akarok majd mostani politikai dolgokba belemenni, de ez akkor jól működött. És akkor belelőttek a telepbe, halottak voltak, stb. És mit írtak az akkori ellenzéki lapok? Tisza gróf adta ki a csendőrségnek a parancsot. Tehát, értik, ez a kampány, a személyre szabott, most úgy mondják, hogy karaktergyilkosság. Ez egy új szó, régen nem használták. Karakter, tehát valakit ki akarunk készíteni, akkor mindent rá szórunk a fejére. Ugye? Majd még lesz egy nagy vád Tiszára, majd ezt részletesen elemzem, hogy ő robbantja ki az első világháborút. Bukarestbe, Bratislavába, meg Beográdba, a 3 utódállam fővárosában, még mindig ez van az egyetemi tankönyvekben. Értik? Nagyon érdekes, de ezt 10 perc múlva elmondom. No, hát inkább 20 perc. No, a lényeg az, hogy miért lett Tisza István gróf a képviselőház elnöke? A kulcs szó obstrukció. Az obstrukció most a parlamentben nem létezik, mert most a házelnöknek jogában van a házszabály alapján megvonni a szót a képviselőtől, hogyha esetleg nagyon sokáig beszél. Akkor úgy volt a parlamentben a rend, az alsóházban, felsőházat azt most hagyjuk, hogy hétfőtől szombatig ülésezett a parlament, szombaton is, szombaton nem volt munkanap akkor még, a képviselők számára se. Reggel hajnali 10-kor ült össze a parlament, de 14 órakor, 2-kor, tehát 4 óra múlva már a képviselőknek menni kellett ebédelni. Tehát 10-től 14-ig volt parlament. Az obstrukció az pedig azt jelenti, hogy egy ellenzéki képviselő, mit tudom én, Polónyi Géza, igazságügyi miniszter is volt 907-8 fordulóan, felszólalt, és beszélt a 4 órából 3,5 felett. És akkor már nem lehetett csinálni semmit. Másnap egy másik ellenzéki képviselő szólalt föl, és beszélt 2 órát. A társa felszólalt, és beszélt szintén 2 órát. És 14 órakor, általában 14 óra és 14 óra 20 perckor, ugye a képviselőnapról ez le van írva, tehát látom, olvasom, bezárták az ülést. Tehát az obstrukció az azt jelenti, hogy az ellenzék a sok-sok beszéddel, hosszú beszédeket mondtak, meggátolta azt, hogy például amikor a védelőtörvényt, ezt majd külön elmondom 911-12 fordulóján, beterjesztik a védelőtörvényt, tehát hogy növelni kell a hadseregre a pénzt és az embereket. Ugye az ember békeszerető, csak amikor azt látom, hogy Bukarest, Prága, Belgrád, Párizs, Szentpétervár el akarja foglalni Magyarországot, akkor muszáj hadsereget csinálni. Ez őrület, ami az elmúlt 20 évben történt a hadseregről, de erről tudnék mesélni, de most ez nem ide tartozik. Na a lényeg az, hogy Magyarországon az obstrukciónak még egy ilyen technikai obstrukció része is volt. Tehát csak érdekességét mondom, aki olvassa a képviselőházi napló, tehát az ülés jegyzőkönyvet, ez a neve, hogy képviselőházi napló, az azt látja, hogy XY képviselő úr katonai trombitát fúj. Most képzeljük magukat az új parlamentben, nagyon jó ott az akusztika, hát én 5 évig beszéltem, hát emlékszem rá. Most már van kihangosítás, de akkor nem volt kihangosítás, akkor hangosan kellett beszélni. És Z képviselő úr cintányéra cintányérozik. Y képviselő úr kereplővel kerepel, ugye busoljárás, kereplővel kerepel. Most gondoljuk el, hogy a házelnök Tisza István gróf föláll, és azt mondja, hogy beterjesztem a védelőtörvényt. Tehát meggátolták az országgyűlés működését. Ezért Tisza István az obstrukció letörésére bízták őt meg a képviselőház elnökségével, mert ő kinyilvánította egy újságban,
hogy a magyar állam akkor lesz csak erős, hogyha a képviselőházban rendesen megy a törvényhozás. Ez teljesen így van. A parlamentben gyönge emberek vannak, szamár emberek vannak, bűnözött, tolvaj, korrupt emberek vannak, meg még ráadásul obstrukció is van, akkor az ország nem tud előre lépni. Mert a modernizációs törvényeket azt meg kell hozni. De ha az ellenzék nem engedi, akkor stb. Tehát ennek a képviselőházi disznóságnak a rendbetétele céljából vállalta el Tisza István gróf a házelnökséget. És valóban azt csinálta 912-ben, hogy ugye május 22-től házelnök, hogy 2 héten belül azokat az országgyűlési képviselőket, akik hosszan beszéltek, megmondta tőlük a szót, és amikor elkezdtek ott törni, zúzni, ordibálni, trombitálni, kerepelni, stb., akkor Tisza katonákat hívott a házba. Katonákat. Na most a magyar törvények szerint 1848 óta a képviselőház az szent terület, oda semmiféle fegyveres ember nem mehet be. Amikor én képviselő voltam, sőt, tehát honvédelmi államtitkár voltam, hogy itt volt a pisztolyok, lent nem vittem be a pisztolyt. Lent a katonának leadtam, volt egy kis szekrény, de bezárta, adott egy kulcsot, stb. Tehát oda fegyveres nem mehet be. És Tisza behívott katonákat, és azokat az országgyűlési képviselőket, Károly Mihály, Vázsonyi Vilmos, még Aponyi Albertet is, stb. Kivezettette az utcára. Nagyon érdekes volt. Na most ez Európában példátlan nagy botrány volt, Tiszát törvénytelenséggel vádolták, stb. És azt mondták, hogy Tisza a magyar parlamentet tönkretette, és ő parlamenti diktatúrát akar. Ha most bemegy valaki önök közül a parlamentbe, ott állnak közben ilyen, régen kormányőrségnek nevezték, ilyen katonák. És itt van egy ilyen Kossuth címer alak, és rajtban benne van, hogy 1912. Na ez. Múltkor megszólítottam a katonát, hogy mondja, őrmester úr, tudja, hogy mi az a dátum? Azt mondta, jelentem, tudom, meg kioktattak bennünket. Tehát erről van szó, 912-ben Tisza István ugye a katonákat kiküldte, de egy külön speciális parlamenti őrséget csinált. Most, ahogy hallom, mintha megint ezen gondolkoznának volna. Mindegy, most nincs obstrukció, tehát nem biztos, hogy ez kellene. No, a lényeg az, hogy Tisza a parlamentben rendet csinál, és ekkor keletkezik az a nimbusza, hogy ő a legkeményebb kezű politikus, és diktatúrát akart. Abszolút nem akart diktatúrát, csak rendet akart a parlamentbe, hogy a parlament rendesen működjön. Igen ám, de 1912. június 7-én, tehát 2,5 héttel azután, hogy házelnök lett, egyszer, amikor beterjesztette a valamelyik törvényjavaslatot, a védelőtörvény, bocsánat, beterjesztette, és elkezdtek ott ordítozni az ellenzéki képviselők, akkor kivezettette őket, és egyszer csak egy Kovács Gyula nevű országgyűlési képviselő, gazdapárt volt egy ilyen, Nagyatádi Szabó István vezette gazdapárt néhány képviselő, beugrott a sajtópáholyból, ahol az újságírók ültek, most is ott ülnek, beugrott, és elkiáltotta magát, hogy van még itt egy ellenzéki. És elővett egy pisztolyt, és 3-szor rálőtt Tisza Istvánra. Nem találta el Tiszát, ő fönt ült a házelnöki pulpituson, és a felesége, Tisza Ilona grófnő, az pedig el tudom képzelni, mennyire megijedt, hogy áll egy ember, az célzott lövéssel lő. Egyszer se találta el Tiszát, és a 4. lövés, Tisza fölintett a feleségének egy pancser. Nem, csak én, a pancser az tőle származik, a fölintés az igaz, mert ezt leírták. És ez a Kovács Gyula, a 4. látta, hogy nem találta a Tiszát, az ott ült, fogta magát, és bum, fejbe lőtte magát. Véres lett, fröcskölt a vér, leesett oda, Hok János, országgyűlési képviselő függetlenségi pártban, nevét ne felejtsük el, 18. október végén majd a Nemzeti Tanácsnak Károly Mihály embere, ő lesz a Nemzeti Tanács elnöke. Korábban szabadkönyves volt, egy budapesti plébános, katolikus pap. Ő oda megy, drága jó testvérünket megölte az önkény, erre a megölt testvég földugja a fejét, mert annyira rosszul lőtt, hogy saját magát nem tudta rendesen fejből lőni. Mi történt, hol vagy, stb. Szóval ilyen botrányok voltak a parlamentben, hát így ugye belátjuk, hogy ez így nem működhet. És akkor elmúlt ez a botrány, és a kormány többség megszavazta azt a védelő törvényt, aminek a következtében 912.
szeptemberétől, októberétől elkezdték a hadsereget fejleszteni. De 912 ősze után, másfél év múlva már kirobban a háború. És gondoljunk csak bele, hogy Tiszának ez volt az egyik nagy tette, hogy ugye minden országban, minden évben hoztak véderő törvényt. Bukarestben 70 millió lejjel minden évben, ebben a Balkáni Birodalom nevű könyvemben írom, ezt érdemes megvenni, mert gyönyörű szép térkép van benne, ilyen kihajthatós. Hogy jött létre Nagy-Románia, nagyon érdekes, egy fiatal ember rajzolta, külön ennek a könyvnek a számára, hogy évente 70 milliót, és a román parlament simán megszavazta. A kormánypárt ellenzék. A francia kamarában, a kamara az a francia alsóháznak a neve, ott is volt szenátus kamara, alsóház, ott megszavazták egy pár nap alatt. Az orosz Dumában, ugye Oroszország Európa katonai nagyhatalma volt akkor is, primitív elmaradott hadsereget, de nagyon sok és nagyon jó katonával. Az orosz katona az nagyszerű katona, szerintem. Na mindegy, és Magyarországon gondoljanak csak bele, hogy ez a botrány, hogy rálőnek Tiszára, meg beviszi a hadsereget az ülésterembe, ennek az volt az előzménye, hogy 911-ben, még a korábbi kormány, a Lukács kormány beadja a 11 április-május fordulóján beadja a véderőtörvényt, és Magyarországon az obstrukció miatt a véderőtörvény 13 hónapon át még nincs megszavazva. És ugye fegyverkeznek a románok, a szerb királyság, a franciák, az oroszok, mindenki, szerencsére németek is, és mind a 4 hadsereg nem kaphat pénzt. Ex-lexbe került törvényen kívüli állapotba a haderő fejlesztése. És ekkor csinálja Tisza azt, hogy kivezetteti az embereket, megszavaztatja a védelőtörvényt. Szóval ekkor kapta ő azt a kérlelhetetlen, kegyetlen nevet. De ő a magyar nemzet érdekébe csinálta. Mert amikor bennünket meg akarnak támadni, akkor nem elég a hazáról szép, zengzetes beszédeket mondani, akkor ott kőkemény hadsereget kell csinálni. De nagyon gyorsan, ugye? Na, menjünk tovább. Ez a Lukács miniszterelnök, ez egy ilyen korrupciós botrányba keveredett, mert egy ellenzéki képviselő, mindjárt mondom a nevét, teljesen mindegy, rábizonyítani akarta, hogy valami 4 millió koronát, tehát azok nagyon nagy pénz volt, egy évi fizetés volt 800-900 korona, egy évi, nem havi, 4 millió koronát elfogadott, hogy a pártját, ezt a bizonyos nemzeti munkapártot támogassa, bankoktól, innen-onnan, és nagy botrány lett belőle, és visszalépett az a miniszterelnök. Na ekkor nevezte ki 913. júniusában a király Tisza István grófot másodjára miniszterelnöknek. És most, és ez az élete nagy korszaka, mert ugye a 14 július vége, augusztus fordulója a háború, tehát olyan 1,4 évet békében miniszterelnök, és 4 éven át, tehát 14-től 917 júniusáig, olyan hiszem június közepéig, szintén miniszterelnök, 4 éven keresztül a háború alatt is miniszterelnök. Tehát ő a Magyarország háborús miniszterelnöke. Na most egy nagyon érdekes dolog történik. Ugye ő amellett van, hogy haderőfejlesztés legyen, és nagyon kemény magyar hadipar legyen. Csak egy érdekességet mondok.